Ladies and gentlemen, the time has come. Sziasztok! Kovács Brigittával folytatott beszélgetésünk második részéből kiderül, hogy a gyógyulást nem elég elfogadni, hanem azt meg is kell tartani. Azonban ebben a harcban Brigi ma már nincs egyedül, hanem az Úr Jézusra az oldalán veri vissza az ördög próbálkozásait, imádkozva nem csak önmagáért, hanem mindazokért a betegekért, akiket az Úr eléhoz, bizonyságot téve arról, hogy őt annak idején Isten milyen mélységekből hozta ki. Hallgassátok szeretettel! Azt mondtad, hogy 11 éve volt, hogy az Úr meggyógyított téged, és azóta vele jársz. Azóta előfordult-e, hogy próbált ez a betegség visszajönni? Volt, igen, minden viharnál. Minden viharnál, még ma is. Hiszen azt gondolom, hogy ez célja az ördögnek, hogy elhitesse velünk, hogy ez így van, de azóta gyönyörködöm minden viharban, és nem vagyok hajlandó másképp nézni rá, mint hogy minden vihar számomra ugyanaz a bizonyság, és ugyanolyan erővel ható érzés, hogy meggyógyított Isten. Tehát csak minden vihart, mivel azt mondja Isten, hogy aki őt szereti, minden a javára van, akkor én ezt így akarom látni. És nem vagyok hajlandó másképp nézni rá, nem vagyok hajlandó félni a viharban, hiszen abban is Isten ereje van, nem az ördög ereje van, hanem az Isten ereje van. Az ördög ereje bennem volt, ami helyt adott annak, hogy lenyomjon, és beteggé tegyen, és majdnem meghaltam. Na de, a 11 év, hát ha nekem valaki azt mondja, hogy megtérünk, és nem marcipán felhőben úszik onnantól kezdve valami, hát én azt hittem, hogy ez így lesz. Hát nem így lett az én életemben, sem nagyon sok nehézség volt. A betegség folyamatosan az utamban van, de nem baj, mert ezért van az a kicsi nyíl bennünk, mert hogy az előttem lévőkben van a betegség. Tehát, hogy mindig találkozom beteg emberekkel. A következő évek a gyülekezet bejárás, a Biblia tanulmányozás és az Isten ismerete, az emberi elhagyása, egy olyan munka volt, amiben olyan intenzíven mentem bele, hogy azt mondtam, hogy egy nagyon üres edénynek érzem magam, és ha el kell felejteni majdnem mindent, ami volt, hiszen rájöttem, hogy mi az, amiben hibáztam, és hogyan nem akarok élni már. Tehát azt nem tudtam még, hogy hogyan, de hogy nem, az biztos. És ezért bújtam az igét, és azt mondtam, hogy ez az Isten ismer engem, ismeri az életemet, és tudom, hogy segít, és nem hagy itt, hogy most akkor meggyógyítottalak, kezdj valamit magaddal, hanem akkor azért kezdtem el élni, hogy akiket ismerek, akiket szeretek, hogy legyek egy olyan nyitott könyv számukra, ami elérhető, ami folyton egy olyan szeretetből táplálkozik, ami nem fogy ki, hogy ne az én erőmből legyen, mert azt tudtam, hogy a gyengeségem mindig jelen van, tehát hogy azért abból föl kell gyógyulni, 44 kilós voltam, és erőre kellett kapni, újra beszélni, újra bátran beszélni. És minden egyes alkalommal, amikor kimentem valahova, akkor ezt gyakoroltam, és minden egyes alkalommal erősebben tértem vissza. Tehát, hogy egy ilyen edzés volt a szív, a lélek, valahogy elkezdett össze tartani engem, mint egy kis roncsot, és így felépített szépen Isten arra azzal, hogy az első utamban, például amikor kimentem 3 év után a boltba, akkor megkopogtatta egy ismerősöm a vállamat, és azt mondta, hogy ne haragudj, te élsz. És mondom, és néztem el, hogy ilyet nem szoktak mondani, és mondom, igen, itt vagyok. És mondta, hogy hát mi azt hattuk, hogy te már meghaltál. Mondom, halleluja, hogy még hogy eltemettetek, hát itt vagyok, és bizony, na, és azt mondta nekem, hogy ne haragudj, de ugye elkezdtem arról beszélni, hogy gyógyított meg Isten, nem is tudtam másról beszélni. Ha ne haragudj, beszélgetni akarsz velem, akkor ezt tudom mondani, mert velem ez történt. És azt mondta, hogy ne haragudj, régen sokkal vagányabb voltál. Hát mondtam, lehet, hogy sokkal vagányabb voltam, de hogy nem voltam jól, az biztos. Lehet, hogy kocsmáros voltam a községünkben, és hát ez az igazi tenyeres talpas, amilyen erővel azt kell képviselni egyedülálló anyaként, ugye így ismertek meg. Na most ehhez képest jött egy kis szent fazék, aki nem tud másról beszélni, csak Istenről. Na, de amikor bajuk volt, akkor viszont oda jöttek hozzám, és az volt az első csoda, ami történt velem, hogy imádkozzak értük, mert ők hallották, hogy én hiszek Istenben. És mondtam neki, hogy a te Istened, tehát, hogy nem csak az enyém. Annyira jó, hogy nem csak az enyém, hanem, és nem csak a tied, mert akkor irigy lennék. Mert nekem is kell, sőt, nekem nagyon sok kell belőle. És imádkoztam értük, és így kerestek meg azok az emberek, akik látták ezt a gyógyulást. És vezettek hozzám epilepsziával küzdő embereket, és tudtam nekik azt mondani, hogy van belőle szabadulás, van belőle gyógyulás.
és ezek adtak utána új erőt a következő úthoz. Na, de ha valaki azt mondja, hogy ez ilyen nehéz lesz, lehet azt mondani, hogy nem kérem ezt a lapot, mert nagyon nehéz az út. És én nem mondom azt, hogy nem könnyű, viszont Isten nélkül sem könnyű, ugye? Isten nélkül célirányosan szörnyű szerintem. Én össze tudom hasonlítani. És tudom azt, hogy nagyon sok ismerősöm lassú vízpartot, most figyelik az életemet, figyelik, hogy nyilvánulok meg, figyelik, hogy a mélységben mit beszélek, mint jobb barátai. És én jobb történetét őt barátomnak tartom, hiszen olyan módon vigasztal meg az ő kitartása a bajban, hogy azt gondolom, hogy lehetünk naívak, én egy nagyon naív nő voltam. Hogy egy rossz csak eddig tart, aztán jön valaki, akitől szuper lesz az életem, jön egy csodás férj, aki majd segít ebben, hát ez még nem jött el, de azt gondolom az Úr tudja, hogy rendelt ideje van minden, és reméli, hogy én is tudom. Úgyhogy ezek mind váratnak, tehát olyan dolgokat várnak tőlem, hogy csodás esküvője van a Briginek, stb. Ezeknek csalódást fog okozni. Meg csodálatos anya, meg nagyon sikeres mindenben. Ezeknek az embereknek csalódást fog okozni, de hogyha azt veszik, hogy az én életem nagyon boldog Istennel, és tudok Erdélyben menni, tudok emberekhez menni, és olyan közvetlenül beszélni velük bármiről, és meghallgatni őket, mert érdekel, ahogy azokat érdekelte az én bajom, akik velem együtt indultak, illetve a családom, hogy nem esett szét, és nem lett minden martalékává, én ezt nem tudok elég hálás lenni. Úgyhogy igazából azt tesz velem Isten, amit akar, oda küld, ahova akar, és én oda megyek, ahol azt érzem, hogy hasznos az, ami bennem van. Mert hinnem kell, hogy ajándékunk van Istentől, hinnem kell, hogy még talán nem is ismerünk mindent, és nagyon nem lesz könnyű, ezt pontosan tudom, nem vagyok már naív, vállalom a sebeket, de tudom, hogy begyógyít az Úr, vállalom azokat a pofonokat, amikbe be kell szaladni, vállaljuk azokat a konfrontációkat bátran, én azt gondolom, és ezzel talán nagyon sokan küzdenek, hogy nem bátrak őszinték lenni, nem bátrak beszélni, nem bátrak belemenni egy harcba. Én nagyon gyenge voltam, én nagyon gyenge kis nő voltam, inkább így, jobb itt, meghúzom magam, és akkor majd elmúlik minden baj. Nem múlik el minden baj, ha én nem teszek érte, nem múlik el. Ahogy ott kellett a betegség ellen imádkoznom, és kérnem kellett, hogy az Úr legyen nagyobb nála. Úgy harcolok mindenért, amiben hiszek, és nyilván tudom azt, hogyha nekem abban nincs gyümölcsem, akkor tudom azt, kinek van, és megyünk hozzá, és az ismeret, az Istentől való tapasztalatokat azért adja nektek és nekem Isten, hogy amiben te jó vagy, kérlek, ha látod, hogy én szűkén vagyok ennek, akkor segíts nekem. És nincs haszontalan edénye Istennek, és nincs olyan, csak még alig használt. Ezt én tudom. És az is arra vár, hogy betöltsék. Nem mindenki arra vágyik, hogy fontos legyen. Nem, és ez egészséges, ezzel nincs baj. Arra vágyunk, hogy jól legyünk hasznosak, hogy ne attól legyünk hangosak, hogy mekkora buli volt a Briginél sok éven át, hanem cseréljük ezeket az emlékeket, ugye, olyan emlékekre, amikor azzal válunk emlékezetes egymás életében, hogy ott elindult valami annál beszélgetésnél, ott kíváncsi lettem arra az Istenre, ott elkezdem olvasni az igét. Lehet, hogy még nem értem, de majd kérdezek. Szóval olyan gyermeki módon lehet, nem okosságokból, nem erőltetésből, gyűlölöm a felszínes beszélgetéseket, gyűlölöm azt, ami semmiről nem szól, nem pocsékolom el az időmet. És ez nem bántás, és nem sértés, hanem az Istennek a tisztelete. Én azt gondolom. És én nagyon megkomolyodtam, tudom, sokak számára így lett, és nem szimpatikus ehhez, és sokan mondják, hogy bolond lett a Brigi, de én az Istennek a bolondja vagyok, és én boldogan vagyok, mert az ő lányának lenni egyszerűen tisztesség, én azt gondolom, és ha ő úgy gondolta, hogy alkalmas az a gyógyulás arra, hogy mások is meggyógyulnak, akkor ennél fontosabb nem akarok lenni. De ennyire fontos akarok lenni. Az biztos. Hogy emlékezzenek ránk, hogy a találkozás az olyan pecsét legyen a szívünkön, ugye? Ami lezárja azt a félelmet, lezárja azt, amivel eddig küzdöttünk, és én is vagyok bátortalan, de tudom, hogy hova kell mennem, hogy Isten adj nekem erőt, mert itt most gyenge vagyok. Ábrahám is gyenge volt. Az összes példázat ott van előttem, hogy Eszter, hát hol volt olyan bátor, hogy királynő leszek? És egy népet fog megmenteni, hát rá ez a hideg, hogy senki nem gondolja ezt magáról kislányként, csak álmaiban, amikor kimenekül a nyomorúságaiból, az álmokba menekülünk, igaz? De azokat Isten adja. És Józsefnek adott olyan álmokat, ami megvalósult. És az összes olyan történet, amit olvasok az igében, azt
arra bátorít, hogy higgyem azt, hogy az én életem is van olyan fontos, mint az övéké, és lehet, hogy nem egy népet fogok megmenteni, de egy-két családot az biztos, hogy ide vele, így van. Tehát, hogy, és ezzel is meg kell elégedni. Én azt gondolom, hogy amire elhívott minket az Isten, mert megígért, hogy amit elkezdett bennem, az be is fejezi. És hiszem azt, hogy minden nap kérhetem, hogy segítsen, és hiszem azt, hogy Szabira mehetek, és tudom azt, hogy elküld pihenni is, de ott is jelen van az Isten, én hiszem, hogy egy persze nem maradunk el tőle. Lehetünk kicsit önzőek, lehetünk kicsit emberiek, de újra és újra Istenhez vágyunk, mert máshol nincs értelme lenni. Köszönjük, hogy végignézted a videót. Ha érdekel a folytatás és a hasonló jellegű tartalmak, akkor lájkoljátok, osszátok meg, és iratkozzatok fel, hogy minél többekhez eljusson, hogy az Úr Jézus tegnap, ma és mindörökké ugyanaz, a csodák Istene.